Sziasztok és üdvözlök mindenkit! Ugye ti is találkoztatok már azokkal a végtelenül hosszúnak tűnő magyar szavakkal, amiktől az embernek elsőre talán a haja is égnek áll? Na, ne aggódjatok, ma lerántjuk a leplet a titkukról. Tartsatok velem! Itt is van rögtön egy remek példa. Rendőr kapitányság. Hűha! Elsőre talán úgy tűnik, ezt lehetetlen kibogozni, igaz? De ne ijedjünk meg tőle. Szóval, hogyan is álljunk neki egy ilyen szónak? A trükk az, hogy ne egy ijesztő, nagy szörnyetekként tekintsünk rá. Gondoljatok rá inkább úgy, mint egy legóvárra. Kisebb kockákból, vagyis kisebb szavakból épül fel. És ha ezeket a kis kockákat felismerjük, az egész értelmet nyer. De mielőtt darabokra szednénk a szóvárainkat, tegyük fel a kérdést, miért is csinálja ezt a magyar nyelv? Miért jók ezek az összetett szavak? Hát a válasz röviden a hatékonyság, vagyis a tömörség és a pontosság. Nézzétek csak ezt a példát! Mondhatnám körülményesen, hogy kérem azt az edényt, amiből a kávét isszuk, vagy mondhatom egyszerűen csak azt, hogy kávéscsésze. Látjátok? Egy hosszú, bonyolult leírás helyett van egy egyetlen, tűpontos szavunk. És pontosan ez a lényeg. Ezek az összetett szavak új, nagyon specifikus jelentéseket hoznak létre. Sőt, ez a leggyakoribb módja annak, hogy a magyar nyelvben új szavak szülessenek. Na de hogyan is építkezünk? Nézzük az első és legfontosabb szabályt. Az alapszabály igazából pofon egyszerű. Ez az egybeírás. Ez azt jelenti, hogy ha van két egyszerű szavad, és összerakod őket, hogy egy új dolgot jelentsenek, akkor egyszerűen csak egybeírod őket. Semmi extra, semmi kötőjel. Nézzünk is egy példát. Itt van ez a szó, gép. Most pedig adjuk hozzá ezt, puska. Na, mit gondoltok, ha ezt a kettőt összerakjuk, mit kapunk? Hát persze, gép-uska. Gép plusz puska. Ugye, hogy mennyire logikus? Csak egymás mellé tesszük a két szót, és egybeírjuk. Kész is. Itt egy másik remek példa, ami az angolhoz képest is jól mutatja a különbséget. Van a vasút és az állomás. Angolul azt mondanád railway station, két külön szó. Magyarul viszont fogjuk és egybeépítjük őket egyetlen masszív szóvá, vasútállomás. Oké, ez eddig szép és jó. De mi a helyzet, ha nem csak kettő, hanem három, vagy akár még több szóból áll, ami kis szóvárunk? Na, erre is van egy szabályt, amit úgy hívnak, hogy a 6-3-as szabály. Ne ijedjetek meg a névtől, ez is teljesen egyszerű. Pontosan, ahogy itt is látjátok, ez a szabály akkor lép életbe, amikor már igazán komoly, több elemből álló szavakat építünk. A lényege, hogy a túl hosszú szavakat átláthatóbbá tegye. És itt jön a képbe a 6-os szám. A szabály azt mondja, hogy ha az összetett szavunk legalább 3 részből áll, és több mint 6 szótagos, akkor már nem írhatjuk csak úgy egybe az egészet. Segítenünk kell az olvasást egy kötőjellel. Nézzük a gyakorlatban. Itt van ez a szó, gyerekjáték vár. Számoljuk meg a szótagokat. Gerek-játék vár. Ez 5 szótag. Mivel kevesebb, mint 6, ezért simán egybeírjuk. Na de mi a helyzet ezzel? Csapatkapitány helyettes, számoljunk csak, csapatkapitány helyettes. Ez bizony 8 szótag. Mivel több mint 6 és 3 részből áll, ezért kap egy kötőjelet. Így sokkal könnyebb elolvasni, nem igaz? És igazából ennyi a lényeg. Tényleg. Ezzel a tudással a zsebetekben már fel vagytok vértezve a legtöbb hosszú magyar szó ellen. Foglaljuk is össze gyorsan, mit tanultunk ma. Tehát az első és legfontosabb, az összetett szavak a barátaink. Olyanok, mint a szóvárak, amik tömören és pontosan fejeznek ki valamit. Az alapszabály, 2 szóból lesz egy szó, amit egybeírunk, mint a vasútállomás. A második szabály pedig a 6-3-as. Ha egy szó legalább 3 részből áll és több mint 6 szótagos, akkor jön a kötőjel, mint a csapatkapitány helyettes esetében. A lényeg mindig ugyanaz, ne ess kétségbe,
Keresd a kis szavakat a nagyban. Most már ti is tudjátok, hogyan kell ezeket a szóvárakat bevenni. Remélem, hogy így már sokkal érthetőbb az egész. És most ti jöttök. Írjátok meg, ti milyen érdekes magyar összetett szavakkal találkoztatok már. Kíváncsian várom. Sziasztok!